Egészen pontosan az 54. percben Ónodi Vanessa szabadrúgása után az első lövést még védte az újpesti kapus, de Milica Popovics ismétlése már utat talált a hálóba. A vendégek támadója szezonbéli 6. találatát szerezte. A 66. percben rendkívül kevés hiányzott a szegedi egyenlítéshez, ezúttal is Popovics lépett ki a labdát a kimozduló Terestényi, és vele együtt a kapu fölé lőtte azonban. Az újpestiek a 79. percben a végig nagy kedvel futballozó Milica Popovics kapott egy újabb remek labdát, amit a védők gyűrűjében és Terestényi kapus szorításában a hálóba lőtt. 7. találatával Popovics vezeti a Simple Liga góllövő listáját. Ezek pedig már a hosszabbítás pillanatai. Egy újpesti felszabadítás a csereként pályára lépő Gyovai Katinkáról pattant fel. Úgy érkeztünk, hogy nyerni akarunk, erről beszéltünk a találkozó előtt. Ehhez képest gyengén kezdtünk, és bár visszajöttünk a meccsbe, a vereség után nem lehet jó a hangulatunk. It's not good feeling because we lose.